Nincs zíbe a hozzáférésem, nem vagyok menedzser és nem hordok nyakkendőt. A világ egyik legnagyobb és legkékebb cégénél dolgozom, és rajtam kívül több millióan értik, amikor azt mondom, Opportunity Identification. A prospecting call megelőzi az ebédemet, és nem örülök, ha a szélszek összekeverik a Tivoli Composite Application Manager for Response Time Tracking-et, a Tivoli Composite Application Orchestrator for Dependency and Discovery Manager for Workflow Scheduling for ZOS-szel. Büszkén gondolok Michelre, az igazságosra, a Q4 megmentőjére, Marcellóra és Jim Körnerre. Szeretem a Daily Team Meetinget, a Card Policy-t, a sárga védelmet, a csocsóasztalt. Itt élek az Infopart szívében, adminisztrációban mi vagyunk a királyok, és igenis nálunk dolgozik a világ legtöbb menedzsere. IBM, én így szeretlek. Igen.